Na, jó reggelt mindenkinek! Mai nap van az évben az utolsó akroedzésem, úgyhogy el is kezdtem az izületeimet, izmaimat átmozgatni, bemelegíteni egy kicsit, hogy készek legyenek erre a komolyabb fizikai terhelésre, amit ma fognak kapni. Kifejezetten nagyobb hangsúlyt fektettem a könyökömre, illetve a csuklómra, és ez a két izületem az utóbbi időben egy picit vacakol. Akró előtt még belepróbáltam egy mensőfüggő mérlegbe, és egész jól sikerült, elégedett vagyok vele, bár azért volt már jobb is, de most híztam egy kicsit. Yo, turn this shit up. It's mesmerizing. Meg is kezdtem a lengedezést. Mai napra a célom úgy egy X-Grip 360. És itt abba is kellett volna hagynom mára, de hát nem hagytam, és nagy hiba volt. Na, de hogy ne csak az én bénázásomat lássátok, ezért mutatok valami menőbbet. Sajnos a sérülésemmel már nem tudtam tovább edzeni, ezért hengereztem és nyújtottam, viszont itt fel szeretném hívni arra a figyelmet, hogy a videóban szereplő dolgokat ne próbáljátok meg otthon, mivel veszélyesek, és úgy járhattok, mint én, vagy még sokkal-sokkal rosszabbul.